Én szeretek Ja, itt vagy. Ez a reggeli lesz, ez a reggeli. A lecsó? Szőcsági. Pomár. Dobos. Nyugodt lehet, hogy meg is csinálnám. Nem kellene csak agyba. És akkor mennénk. Mentem oda menni, mert négyen voltunk. Nagyon Tudod, ha lesz? Mit tudom én, délután. Mi kell vele? Ez kell vele. Podra. Azt nem szeretem. Igen, azért már olyan szerény. Oda se figyeltek. Elordítottam magam, hogy csönd legyen. Minden év első, szeptember első péntekén Igen. megtartjuk a Anyukám helyben. kérdezte, hogy milyen üzemel még a vegyübe. Te is most, mint Marisának mondtam, valós jobban tegnap estére elmentem. Köszönöm, te mindig az én helyemre maga. Ide. Ide a fűbe a másik oldalra is majd szedve. Hogy hívják ott egy ládát, amiben úgy ilyen átlagos sóságra, aki sósabban eszik az. Igen, de 4 óra kötöttem. A Császi Marika is szeretne még hozzátenni valamit, Mert benne van a szalonna minden. Az a lényeg. Kéred a szalonna? tegnap idén rosszul estem. Valaki? Majdnem elhűlt, gyerekek. Majdnem elhűlt. Elhűlt. Most már meg egyének. Annyit dolgoztatok vele. Így van. Sűre ég, igen.